Szevasztok! Tegnap elmutogattam, hogy kaptam egy ilyen teleszkópszerű szerszámot, amit már neki is álltam használni. Nagyon szépen köszönöm még egyszer az embernek, rohadt nagy segítség. És elkezdtem egy GSR 600-on progresszív rugót cserélek, Simmeringet, porvédőt, ugye olajat, elpucolom itt a telót. Egy-két dolgot már lehet, hogy beszéltem itt a telókról. Ez egy halálegyszerű teleszkóp, itt nincsen se húzó, se nyomófokozatú csillapítás. Azon a pár fületon áramlik az olaj. Jó estét kívánok! Kizárólag az olajnak a viszkozitásával tudsz játszani, hogy mennyi csillapításod legyen. Itt a Wilbers adja hozzá az olajat, itt egy 5-ös olajat ad hozzá. Amit meg kell nézni a teleszkópon, azt szétszeditek. Nyilván száron rozsdásodás, akármi hiba, ütés, valami nyomorodás ne legyen. A csapágyazás legyen jó, tehát ugye itt látjátok, van egy ilyen teflon bevonatú csapágy, amin, hogyha ez a bevonat ez eltűnik, vagy megsérül, vagy valami, akkor ezt cserélni kell. Ugye itt van az ellendarabja, ezt ugyan szintén felhúzod a szára, az egyik kint, a másik pedig bentről támaszt, így nem lesz lógása a telónak. Hogyha ez elkopik, elkezd lógni a teló, elfossa magát a Simmering is megadja magát, és át fogja engedni az olajat, és folyni fog a teleszkóp. Itt van a Wilbersnek a progresszív rugója, látjátok, tök más a tekercserése. Egy nagyon fontos, amikor ezt a rugót cserélitek, akkor a gyári olajmennyiséget el kell felejteni, a Wilbers megmondja, hogy mi az a légrés, amit használni kell ehhez a rugóhoz. Az itt van, látjátok, 5-ös olaj, 120 mm-es légrés kell. A légrésről annyit, hogy amikor összerakjuk a teleszkópot, szépen össze van ültetve, rugó nélkül, teljesen összenyomott állapotba. Innen föntről meg kell menni, hogy 120 mm-re legyen az olaj. Nyilván ezt ki kell járatni, nem maradjon benne levegő. Aztán igazából ennyi az első teleszkópról. Nagyon szétszedtem egy hátsó gátlót, ez egy Banditnak a gátlója. Küldhetitek postán is, megcsinálom így is úgy is, hogyha itt a motor, én szedem ki, hogyha elkülditek postán, akkor megcsinálom a gátlót. Általában ezek a legegyszerűbb, ez a kajaba meg a sovagátló, ezek a legegyszerűbb dolgok. Annyi, hogy ezeket ugye be kell szelepelnem, mert nem lehet visszatölteni nitrogént. Kivétel ennél a gátlónál. Látjátok, ott el van gyárilag pontozva, mert itt van a gáztér, és itt van benne egy dugattyú, amit nem lehet kiszedni. Tehát, hogyha az a dugattyú az nektek megdöglik, vagyis nem a dugattyú, hanem a dugattyún van egy hógyűrű, és elengedi a gáznyomást, akkor én ezt nem tudom szedni. Onnantól kezdve viszlát, kuka, aztán vehettek egy másik gátlót, vagy bontottam, vagy újonnan 3-400 000 forintért. Hál' Isten ez még hibátlan, tehát ott dugattyú, benne van a nitrogéntöltet. Itt nála az volt a probléma, hogy egy nem volt még szétszedve, 2 ott van belül egy csapágy, aminek már látszik látjátok, ott el van kopva. Azt cserélni kell, mert ugye ott már a bronz látszik, nem támaszta meg normálisan a szárat, és elengedi utána a karmantyú az olajat. Illetve ugye karmantyút kell cserélni, az a pici kis műtyürke az. Aztán el lesz pucolva, megy bele az új olaj, karmantyú, csapágy, és mehet tovább. Illetve nagyon fontos a hátsó gátlónál, hogy ezt így mindenki elfelejti megcsinálni. Vagy azért, mert így elfelejtitek, hogy létezik a motoron hátsó gátló, vagy nem tudjátok, hogy ezt is szét kell szedni, vagy szét lehet szedni, és sok szerelő nem mer hozzányúlni, vagy nem tudom. Ugye itt azért kell egy-két dolog, megeszteni kell, hogyha be kell szelepelni, és a többi. Viszont a hátsó gátlónál nincsen csillapításatok, ugye itt tudjátok állítani. Itt van egy benne, most nem tudom megmutatni egy kézzel. Itt van egy kicsi furat, és azt a furatot itt ezzel a száron keresztül, amit a végében van, tudod csökkenteni a keresztmetszetét, illetve növelni. Ezzel ugye az olajnak a átáramlását szabályzod, és ezzel állítod a csillapítást, ugye. Tehát adott keresztmetszeten milyen gyorsan tud az olaj átáramlani. Ami nagyon fontos, hogy ha nincsen csillapításod, akkor lepattogsz az útról.
Tehát tök mindegy, hogy milyen gumid van fönt, nem fog megmenteni a gumi, lehet akármilyen hiper-szuper űrtechnológiás gumi, ha nincsen az úton, akkor nincsen tapadás, és te meg benne leszel az árokba. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, és általában az évek alatt ez az olaj, ez így megszűnik létezni viszkozitás téren, és általában az szokott lenni a legnagyobb probléma, hogy kopra kell tekerni a csillapítást, hogy valami csillapítás legyen a motornak, és akkor már vége. Tehát, hogy akkor az már csak arra jó, hogy tudsz menni döcögbe, aztán jó estét kívánok, de normális tempót nem tudsz majd haladni, mert nem lesz tapadásod. Illetve crossmotoroknál ugye, hogyha nincsen csillapítás, egy ugróra leérkezel, és visszadob a motor, akkor átesel a kormányon, aztán vagy föllő az űrbe, aztán hasra estél. Bevágok a 300 RL-nek volt itt a hátsó gátlója, egy 500 órás, ami még nem volt szétszedve. Arról bevágok egy pár képet, és meg tudjátok nézni, hogy nézett ki annak az olaja, úgyhogy az még működött az a teleszkóp. És akkor így lehet nézegetni, hogy érdemes vagy nem érdemes kicserélni benne az olajat. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.